Jaj. Azt rohadt. Jó napot. Hát az a panaszom, hogy nagyon-nagyon fáj a torkom és szédülök. Jaj. Mit kezdjek ezekkel? Cigizek el? Ez nagyon erős, ezzel mit kezdjek, mert ez rohadt erős. De még... Hú, és mit csináljak még? Kaptam is egy ilyen sült csirkét, és azzal mit csináljak? Egyen meg a... Goodbye. Jó éjszakát. Good morning. Jó nap, uram. Ja, jó napot. Hát sokat javultam azóta. Hát ugyanaz, körülbelül még mindig ugyanannyira fáj a fejem, de... Szégyelje magát. Nem adott nekem semmi jót. Ugyanaz a paraszom, azt rohadt. Annak ilyen lehet nem tud látni. Jaj, mégis azt... Nyáki. Hagyja békén. Hagyja. Most labdába estél. Futás. Jaj, fussunk erre. Gyors, fuss. Már békén. Menj innen. Távozz. Mit csináljak? Ez az, siess. Ott nem barlang. És mindjárt itt van. Azt mondom. Ne hallj meg, hallod? Nem tudom ki vagy, de azért ne halljál már meg. Hallod, ne hallj meg. De ne hallj meg, nem tudom ki vagy, de akkor se hallj meg. Hallod, ne hallj meg. Nem hallj meg, itt van, egyél cigit, egyél hús, ezek amúgy csak kell szabálya. Itt van, még egy kicsit zob. De... Legyél meg. Jaj, azt rohadt. Ez mi van? Itt nagyon parád emberkétől az apám tortom, de... Hé, ahol mész? Ez fájt. Apa, mit akarsz csinálni? Apa, ne! Apa, nem teheted meg! Apa, nem! Nem teheted meg, érted? Nem szabad! Nem teszed meg. Apa! Hogy... Ne menekülj, elkaplak. Jó. Tudtam, hogy elkaplak. Teheted meg! Hallod, nem! Gyere ki onnan! Gyere ki! Jaj, ne ölj meg, hallod? Ne bántsál már! Nem! Ne ölj meg! Ne, kérlek, ne tedd meg! Ne! Emlékezz rám! Ne! De bánj! Ne, kérlek, ne! Igen. Mondjad, apa. Ne! Ne! Apa! Ne hallj meg, kérlek, apa. Kérlek, apa, ne hallj meg. Gyere jó kis helyet. Nem szeretnék téged kilóra, nem lehet semmi bajod, apa.
Hajrá, apa, győzd le, apa, győzd le! De arra nem volt szó, hogy engem itt hagysz. De engem nem hagysz itt, hallod? Hallod? Ó, ott felejtettem, hogy alsó motor rohadt él. Ez az. Még nem áll, hagyja már. Ne, várjál, apa! Apa, kérlek! Apa! Apa, ne! Apa! Ne, kérlek, várj egy kicsit! Apa, még! Ne! Várjál! Csak egy picit várjál meg, létszi, apa! Csak hagyd nézek még valamit, kérlek, apa! Nem akarok semmit, apa, csak kérlek. Kérlek, apa! Zárva az ajtó, ne! Merre menjek? Úgy át kell törjem a falat. Apa, kérlek, várj még! Várj még! Apa, várj még! Várjál még, apa, egy picit. Átutottam még egy picit, apa. Apa, várjál. Ne! Apa! Apa, ne! Apa! Apa, ne! Nem tetted meg, apa, ne! Apa, ugye nem akarod? Ugye nem? Apa! Apa! Apa, az a karmire jó, meghúzhatom. Mi ez a jelz? Menj arrébb! Meg kell, hogy húzom. Menj már arrébb! Menj már arrébb! Ne!